Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet. Aki nem ismerne, annak bemutatkozom újra. Lovász Dorottya vagyok, a K-Monitornak a projekt koordinátora. Az utolsó előadásunk ma a Digitális Szövetségesek címet viseli. Ennek az az egyszerű oka, hogy mi úgy tekintünk magunkra, vagy legalábbis én mindenképpen így identifikálom magam, mint egy olyan segítő karakter, aki jártas valamennyire a technológiában, és ezzel tud másoknak, más szervezeteknek segítséget nyújtani abban, hogy jobban működjön az érdekérvényesítése. Ezért kapta ez az előadás a Digitális Szövetségesek címet, mert ez valamennyire a mi filozófiánk. Tehát azért készítünk eszközöket, hogy ne csak mi használjuk, hanem értelemszerűen terjesszük a használatát. 3 eszközről fogok ma beszélni, a logójukat itt láthatjátok, Vox Monitor, Partimap és közérthető költségvetés, mindjárt kifejtem részleteiben, hogy mit jelentenek ezek pontosan. Tehát az előadás úgy fog kinézni, hogy nagyjából 50 percig fogok beszélni, és utána pedig kinyitom a beszélgetést, hogyha bármilyen kérdés van, akkor tudjunk együtt beszélgetni. De persze ez azért nem egy ilyen nagyon strikt formula, tehát hogyha akármikor felmerül valami rendkívül égető kérdés, akkor tegyétek fel a kezeteket, és én felszólítok bárkit. Nos, tehát nézzük. Mivel nem tudom, hogy ki volt az délelőtti blogban, ezért egy kicsit ismét mesélek a K-Monitorról, majd pedig a közérthető költségvetést fogom bemutatni. Ezután a Vox Monitorról lesz szó, majd a Partimapról, arról egy nagyon picit hosszabban, mint az első kettőről. Végül arról beszélek, hogy mi a közös ezekben az applikációkban, és miért érdemes őket akár együtt használni, illetve jönnek a kérdések és kommentek, javaslatok, mert ugye természetesen arra is rendkívül nyitottak vagyunk. Tehát röviden a K-Monitorról, sajnos itt ismételnem kell magam, elnézést. Tehát mi olyan társadalomért dolgozunk lényegileg, ahol az állampolgárok elutasítják a korrupciót, és aktívan részt vesznek az őket érintő ügyeknek a formálásában. Hiszünk abban, hogy a szemléletformálással, edukációval, online eszközökkel, tehát mindenféle technológiai újítással mi segíthetünk abban, hogy a civilek, önkormányzatok, egyéb helyi szereplők, állampolgárok közelebb kerüljenek a hatalomhoz. Kezdjük a közérthető költségvetéssel. Nézzük, miről szól ez a program. Ez nagyon röviden igazából egy vizualizációs eszköz. Nyilván mindenki látott már mondjuk egy ilyen PPT diasort, amiben ugye ilyen mindenféle szlájdok vannak, és mondjuk ilyen Gantt diagram, meg mindenféle kördiagram, stb. Tehát úgy kell elképzelni ezt az eszközt, mint egy továbbfejlesztett vizualizációs eszköz, amelynek nyilván a célja elsősorban az, hogy mondjuk az önkormányzatok költségvetését vizualizálja. Ugye konkrétabban, hogyha egyel bejebb szeretnénk lépni a történetben, akkor ugye itt arra vagyunk kíváncsiak, vagyis pontosabban azzal az eszközzel, amelyet létre tudunk hozni, hogy mire, miből és mennyit költ egy önkormányzat. Ugye, hát ez azért rendkívüli módon érdekelheti a lakosságot, szóval mindenképpen ajánlom mindenkinek, hogy használja ezt az eszközt, mert ez elég látványos ahhoz, hogy érzékeltesse, hogy mégis hogyan zajlik egy önkormányzatnál egy év. Igen, ugye ennek az a különlegessége még, vagy ami szerintem nagyon fontos, hogy itt ugye ezt az eszközt nagy költségek nélkül lehet használni. Tehát igazából itt arról van szó, hogy van egy honlapfelület, amelyet mi megtanítunk használni, és oda évről évre az önkormányzat saját munkatársai fel tudják tölteni a költségvetés egyes elemeit, amit a program vizualizál. Tehát nem kell, nyilván erről majd mutatok képeket, tehát nem nekünk kell az egészet kiprogramozni, nem nekünk kell kitalálni, hogy nem tudom, mekkora legyen a honlapon valami, nem kell hozzá kifejezetten programozói beállítottság, hanem egyszerűen annyi kell, hogy fogjunk egy Excel fájlt, nyilván majd, hogyha ez valakit bővebben érdekel, akkor természetesen kitérünk rá, és ebbe az Excel fájlba bizonyos rubrikákba bele kell írni értékeket, tehát például, hogy mi szerepeljen a honlap címeként, stb. Képeket kicserélni, és kész. Miért fontos ez, vagyis miért gondoljuk azt, hogy a közérthető költségvetés egy nagyon fontos eszköz? Hát ugye nekem az a 0. pontom, vagyis én úgy közelítettem ehhez az egész történethez, hogy hát mégiscsak az egy elég normális állampolgári elvárás, hogy legyen átlátható az önkormányzat költségvetése. Tehát létezzen bármi, literálisan bármi, ezért is emeltem ki nagyjal, ami a lakosság számára áttekinthetővé teszi, hogy egy önkormányzat mire
mikor és mennyit költ. Például erre alkalmas lehet egy kökő, de nyilván, hogyha a kökő a rövidítése a közérthető költségvetésnek, de erre persze alkalmas lehet bármi, tehát hogyha mondjuk erről van egy ábra, kép, akármi, ez a 0. lépés, tehát hogy legyen erről adat egy önkormányzat honlapján. Nyilván ennek a továbbfejlesztése, tehát ami szerintem egyel beljebb van, az az, hogy részletes és érthető módon kommunikáljunk az adatokról. Tehát nyilván szuper dolog, hogyha látom azt, hogy mondjuk útfejlesztésre elment, nem tudom, 100 milliárd tavaly, mondjuk Zuglóban, mert én ott lakom, de nem tudom, melyik utat újították fel, nem tudom, hogy ez mekkora útszakaszt jelent, nem tudom, hogy ki volt a kivitelező cég, tehát értelemszerűen nekem az plusz információ, ha tudom, hogy hol történtek ezek a fejlesztések, melyik óvodát újították fel konkrétan, hol készült a játszótér, stb. Az ezen túlmenő pont, tehát amit még hozzáadnék, hogy még jobb legyen, úgymond az átláthatósága egy költségvetésnek, az nem csupán az, hogy egyszer megcsináljuk jól, hanem ugye az, hogy szerepeltessük a változásokat. Tehát az, hogyha év közben valami történik, akkor valamennyire így korrigáljuk az eredményeket. És a harmadik pont, tehát ami még jobban, úgymond egy ilyen piramis ábraszerűen így egymásra építve javít még jobban az átláthatóságon, az nem más, mint hogy minden évben készítsük el a kökőt, majd erre mutatok egy példát, hogy például melyik önkormányzat csinálja ezt, mert nyilván ezzel így összehasonlíthatóvá válnak az adatok, ami szerintem azért elég értékes és elég fontos lehet. És ami még hozzáad, hogy még jobban tetőzzem az elvárásaimat is, az az, hogy hát társadalmi visszacsatolásra is nyitottá kell tenni ezt az egész, rendszert. Tehát például lehet esetleg részvételi költségvetési lehetőségeket beépíteni a rendszerbe. Vagy pedig nyilván az sem egy rossz dolog, hogyha az önkormányzat nyitott arra, hogy esetleg javaslatokat meghallgasson bármilyen egyéb fórumon a saját költségvetésével kapcsolatban. Miért innovatív a mi közérthető költségvetés alkalmazásunk? Tehát mi az, ami mondjuk egy egyszerű vizualizációs eszköz fölé emeli? Hát ugye az egyik az, hogy nagyon közérthető módon lehet vele ilyen költségvetési adatokat ábrázolni. És ezek interaktívak. Tehát, hogyha én rákattintok az ábrának az egyik részére, majd megmutatom, akkor ugye az történik, hogy könnyedén megtalálhatom, hogy konkrétan mire ment el az adott pénz. Vagy mire szeretne költeni az önkormányzat, vagy honnan vannak bevételei például. Ezen kívül ugye az is van, hogy ugye demokratizáljuk a tudást. Tehát mégiscsak ez egy ilyen egyszerű nyelvezettel, könnyen érthető módon megközelíthető honlap, nem kell benne sokat kutatni, minden azonnal elérhető, ami az önkormányzat költségvetésére vonatkozik. Ezután pedig ugye mégiscsak ez egy ilyen átláthatóságot és elszámoltathatóságot segítő eszköz, tehát monitorozhatjuk vele a döntéshozókat, ami szerintem szintén azért egy innovatív és fontos dolog. Továbbá ez egy digitális eszköz, tehát nyilván nem papíralapon rajzolgatunk diagramokat, hanem könnyen tudjuk frissíteni, személyre szabhatjuk a felületet, és mindenki használhatja kedvére, természetesen pozitív kereteken belül. Illetve, hát ugye amiatt, hogy ugye említettem ezt a folyamat szemléletet, még ott a 4. pontnál itt, hogy ugye a társadalmi visszacsatolás része, tehát az, hogy ezzel az egésszel arra ösztönzünk egy önkormányzatot, hogy tárja ki a kapuit, és mondja azt, hogy rendben, nézzétek meg, hogy pontosan mire költök, és hogy nyissuk ki ezt az egész folyamatot. Szóval, hogyha van, ötletetek, akkor nyissuk ki ezt egy egész beszélgetésé, azt szerintem egy innovatív dolog, illetve hát, ami szerintem még fontos, hogy egyrészt magyar nyelvű az alkalmazás, tehát ez is egy fontos dolog szerintem, illetve magyar igényekre van szabva. Tehát nyilván úgy van leprogramozva az Excel tábla, aminek az egyes sorait ki kell tölteni, hogy az igazából a magyar költségvetési elvárások, vagy önkormányzati költségvetéssel szemben támasztott elvárásoknak megfelelő. Tehát nyilván egy könyvelőnek, vagy aki a önkormányzat pénzügyese kell vele foglalkoznia, de nem egy teljesen idegen dolog. Szóval így néz ki nagyjából a kökőnek, mondjuk ha egyet tekerünk rajta, akkor így néz ki nagyjából az a része, ami az első ilyen vizualizáció, ugye ez egy ilyen mérleg, ott fent láthatjuk a dátumot, nyilván ez egy ilyen mintabevétel, a mintavárosnak az idei költségvetése,
És annyit láthatunk rajta, nyilván most nem kezdem el elemezni, mert ezt amúgy is egy ilyen mintának készítettük. Itt alul láthatjátok, természetesen pont kitakarja egy ikon, de a közérthető.kmonitor.hu oldalon meg tudjátok nézni az alkalmazás részleteiben. Tehát bal oldalon a bevételek, jobb oldalon a kiadások, és értelemszerűen, hogyha kattingattok, akkor ugye meg tudjátok nézni, hogy mit is jelentenek az egyes tételek pontosan. Tehát például, hogyha a kiadásokban beljebb lépünk, és mondjuk a közrend és közbiztonság ponton belül még egyel bejebb megyünk a rendészeti tevékenységekre, nekem ez volt szimpatikus, akkor láthatjuk, hogy mondjuk ennek a mintavárosnak, ami ugye egy névtelen város, mondjuk 1 milliárd forint vagy 100 millió forintot költött el térfigyelő kamerarendszerre. Most nyilván ezt ugye tudnánk még bővíteni, de hogy ez ugye az önkormányzaton áll. És ugye ez például szerintem egy fontos dolog, hogy ezt nyilván jobban is ki lehet fejteni. Miben segít a K-monitor egy ilyen jellegű eszköz felállításánál? Nos, mi vállaljuk azt, hogy egy általános konzultációt adunk bárkinek, akit érdekel ez a program, és ezzel kapcsolatban megvalósítási javaslatokat teszünk, illetve segítünk abban, hogy ez minél objektívabb, átlátható és érthető legyen. Ezen kívül pedig ugye technikai szupportot is kínálunk, tehát segítünk a konkrét Excel táblának a megoldásában, tehát hogy nem hagyunk cserben senkit. Tehát nyilván, hogyha valaki nem tudja, hogy kell, nem tudom, az adott honlapnak a színét, majd mutatok még képeket, beállítani, akkor nyilván segítünk, tehát keressetek bátran minket, ide is odaírtam az elérhetőségemet, de természetesen még több helyen is találkozhattok vele. És hol láthattunk már ilyet? Hát ugye az egyik nagyon fontos ilyen felelhető helye, ugye a délelőtt folyamán ugye volt szó a Közösen Monitorozunk projektünkről, ott ugye az egyik szereplő, méghozzá a ketchuposok készítették el Kecskemét költségvetését, és ezt láthatjátok bal oldalt. Itt ugye látjátok, hogy a Terézváros és a ketchupos honlap az nagyon hasonló, nyilván azért, mert hogy így lehet variálni, de hogy így a felépítése a honlapnak nagyjából hasonló. És akkor értelemszerűen a menüpontok is hasonlóan helyezkednek el, de a lényeg az, hogy Terézváros például már 4. éve készíteti el velünk ezt a projektet, tehát nyilván ő már olyan szempontból így benne van a folyamatban, hogy ő már teljesen részletesen mutatja be az adatokat, akkor átlátható, akkor nyilván az is van, hogy évek alatt visszakövethető, tehát a lényeg az, hogy ismerünk mind a két verzióra példát, tehát olyanokra is, akik most kezdik el használni ezt az egészet, és olyanokra is, akik már évek óta használják, és újra számítanak a segítségünkre ebben. Következik a Vox Monitor. Ez az alkalmazásunk lényegileg egy tesztalkalmazás. Mit jelent az, hogy teszt? Hát talán azzal tudok a legjobban segíteni, hogyha az ilyen BuzzFeed-es kvízekre utalok vele, mint például milyen kenyér vagy gyümölcs lennél te, vagy melyik Disney hercegnő, na ez hasonló, csak értelemszerűen kicsit minőségibb tartalommal. Tehát nyilván a Vox Monitort is meg tudnánk csinálni olyanra, hogy milyen, nem tudom, Disney hercegnők lehetnénk belőle, csak nem lenne túl edukatív. Ellenben mi inkább arra használjuk, hogy a pártok, vagy hát az alapvető koncepció az volt, hogy pártok, politikusok álláspontját tesszük megismerhetővé vele, illetve segítünk ezzel a választónak eldönteni, hogy ő mégis melyik politikai párthoz, ideológiához, formációhoz áll a legközelebb. És az az izgalmas ebben, hogy ugye a Közösen Monitorozunk projektünk során elkezdtük ezt egy picit innovatívabban használni, méghozzá a tényleges teszt oldalát fogtuk meg a dolognak. Ugye Csere Áron kollégánk beszámolt arról, hogy ők egy közlekedési tesztet készítettek igazából a Vox Monitorral. Ez azt jelenti, hogy a felületnek az továbbra is ugyanaz maradt, mint ami eddig volt, de kicserélték a pártokat, lényegileg ugye ilyen közlekedési attitűdökre, és ez volt benne a novum, hogy most már végül is tudjuk, tehát egyrészt szintén ez is hozzáférhető és alakítható alkalmazássá vált, és ezen kívül pedig ugye olyan dolgokra is tudjuk használni, aminek nincsen, hogy is mondjam, ilyen effektív politikai vetülete. Tehát nyilván az van, hogyha egy önkormányzat rendeli meg ezt, akkor persze természetesen van, de tehát az Áronék technikailag egy ilyen érdekérvényesítési játékként használták, tehát nem az volt a cél feltétlen vele, hogy mondjuk egy pártpolitikusnak kiterüljön az ideológiája. És igen.
Ugye miért fontos ez a Vox Monitor alkalmazás? Mert azt szeretnénk, hogy kicsit megtámogassuk az adatalapú döntést. Tehát, hogy az emberek, hogy vannak ilyen választói elméletek, hogy az emberek mondjuk mi alapján választanak politikai pártokat, és ebből az egyik a racionális választó elmélete, amely azt mondja, hogy az emberek között van egy olyan csoport minden társadalomban, amelyik mondjuk pártprogramok szerint választ pártokat. És ugyanez elég nevetségesnek hangzik, mert hogy kicsit így mellőzi az ilyen emberi dolgokat a történetből, de valójában mi azért mégiscsak azt szeretnénk, hogyha a választók edukáltak lennének, és nem feltétlenül kizárólag az érzelmeik alapján szavazzanak, hanem mondjuk ismerjék egyes pártok programjait, és ezek mérlegelésével hozzák meg a megfelelő döntést. Tehát nyilván érthető. Illetve növeli az átláthatóságot is, hiszen ugye ebben az izgalmas, vagy hát volt egy ilyen történet, ezt elmesélem, hogy például az EP választásnál ugye volt akkor is egy Vox Monitorunk. Ebben az volt az izgalmas, hogy ugye voltak az EP választásnál olyan magyarországi pártformációk, akik mondjuk korábban nem indultak, vagy nem érezték fontosnak az indulást, vagy nagyon félváról vették az ügyet. Na most hát nagyobb sebességre kapcsoltak, és majdnem mindenki küldött be választ, ami nyilván azért volt poén, mert hogy az ilyen gyengébb pártszervezetű pártoknál ugye az történik, hogy nem feltétlenül gondolják át jól a válaszokat az egyes kérdésekre, és ezért van, hogy a pártvezetés meglepődik, hogy mondjuk a Vox Monitorban szerepelnek, ami nyilván azért lepi meg őket, mert hogy akkor számon kérhetővé válnak az adott politika kapcsán, hiszen ugye a metódus a következő módon alakul, mi összeállítunk egy kérdéssort, pontosabban állításokat, és ezekre a pártoknak reagálniuk kell. Például, hogy mit gondolnak a migrációról, nem tudom. Igen, nem. És nyilván, hogyha itt egy párt azt mondja, hogy szimpatikus neki a migráció, de másik platformokon ellene érvel, nyilván az nem egy olyan számon kérhető eszköz, mintha valakit megválasztanak, és ott mond valamit, de hogy értitek. Ezen kívül ugye hiteles és pártatlan, tehát az eredeti Vox Monitort, amit ugye arra készítettünk, hogy pártokról és pártpolitikusokról adjon vissza információt. Azt ugye úgy képzeltük el, hogy azért elég sokat köröztettük, hogy az összes állítás az úgy legyen megfogalmazva, hogy a lehető legobjektívebb, legérthetőbb és legátláthatóbb legyen, tehát hogy semmiképpen ne befolyásolja a válaszadót. Miért innovatív ez az egész? Hát ugye azért, mert hogy a részvételt és a tudatos állampolgárságot kívánjuk ösztönözni. És hát nyilván ezzel a fiatalok bevonása amúgy egész egyszerű, hát ez mégiscsak egy teszt, tehát hogy oké, tényleg nem azt tudhatod meg belőle, hogy melyik szín vagy, de azért elég izgalmas, tehát hogy amúgy valójában így jó végig kattingatni, nyilván erről is mutatok majd példákat. Illetve az is jó benne, hogy ugye ez egy ilyen szép felület, tehát mégiscsak van belőle mobilnézet, akkor webalapú hozzáférés, interaktív, szépen mozog, stb. Tehát, hogy ezen kívül pedig ugye van magyar nyelvű verziója is, meg angolul is megtalálható, és hát nyilván amiatt, hogy magyar nyelvű, ugye ezzel kicsit a belépési küszöb is csökkent, tehát könnyebb hozzáférni is ez az alkalmazáshoz. Igen. Szuper. Tehát mondjuk így néz ki egy Vox Monitoros kérdés. Ezt technikailag egyébként a miskolci projektből vettem ki. Igazából nagyon egyszerű a dolog. Ugye az emberek megjelölhetik, hogy egyetértenek-e egy állítással, nem értenek egyet, vagy pedig nem tudják, vagy nem érdekli őket. Egyes Vox Monitor verziókban van súlyozás is, tehát az ember az bejelölheti, hogy az egyes kérdések azok mennyire fontosak számára, tehát mondjuk jelölheti egy csillaggal, hogy ezt a kérdést a program, tehát erre a kérdésre adott válaszát a program az mondjuk magasabban súlyozza, ki lehet hagyni kérdéseket, és természetesen van útmutató is. Ugye így néz ki a klasszikus, tehát hogyha most a voxmonitor.hu-t beütitek, akkor ezt a felületet fogjátok látni. Meg lehet nézni az Európai Parlamentit, a budapesti főpolgármesterét és a debreceni Vox Monitort is, ami egyébként szintén a CERF projekt keretében készült. Ez pedig ugye visszautalás a Miskolcira, tehát ott nem politikusokról lehet információt gyűjteni, hanem hogy az egyes ilyen közlekedés és városszemléleteket lehet összevetni egymással, és nyilván most a teszt azt kihozta nekem, hogy a fenntartható város koncepciója illik hozzám a legközelebb, és ehhez leírást és képet is társítunk. Ezt természetesen mindenki más számára is meg tudjuk csinálni. Miben segít a K-monitor, hogyha valaki egy Vox monitort szeretne? Hát itt is általános konzultációt nyújtunk, megvalósítási javaslatokkal,
próbálunk segíteni abban, hogy hogyan lehet ezt technikailag összehozni. Itt azért picivel több a programozói munka, tehát nyilván itt intenzívebben be kell vonni minket, de a lényeg az, hogy természetesen teljesen nyitottak vagyunk arra, hogy ezzel kapcsolatban bárkinek tanácsot vagy technikai szupportot adjunk. És akkor jön az este fő szenzációja, vagy hát az én személyes kedvencem, ami nem más, mint a Partymap alkalmazás. Imádom. Szerintem ez, oké, de nem tudjátok, de elmondom, hogy én a közleménykutatásból jöttem. Igen, szóval nekem az volt az életem nagy része, hogy én kérdőíveket szerkeztek, és adatot veszek fel SMS-ben, vagy Facebook hirdetésben, meg egyebekben, és ezeket kiértékelem, és mondjuk politikusok számára elmondom nekik, hogy mennyire szeretik őket, vagy sem. Hát nem szereti őket senki, jó, viccelek. Szóval ez áll a legközelebb hozzám. Ez tehát egy térképes kérdőív alkalmazás, de mégis mit jelent ez? Lépjünk egy ilyen közelebb ehhez, mert hogy elsőre ez nagyon távolinak tűnik. Szóval mit jelent az, hogy kérdőív alkalmazás? Először csak ez a része. Azt jelenti, hogy mint a Google Form, ez valószínűleg több embernek megvan, tehát ez egy olyan felület, ahol kérdéseket tudunk írni egy ilyen online programba, amelyeket egymás után tudunk rendezni, és ezeket elküldhetjük, terjeszthetjük online, és bárki számára kitölthetővé tehetjük, de akár meg is határozhatjuk azt, hogy kitöltse ki. Szóval az a lényeg, hogy ez egy ilyen kérdőív, rendszerező, tároló és adatrögzítő alkalmazás lényegében. És mitől térképes? Hát ugye ez egyik ilyen izgalmas novum. Hát ugye az a térképes része, hogy itt az emberek nem csupán olyan típusú kérdésekre tudnak válaszolni, hogy nem tudom, melyik a kedvenc színed, hanem azt is el tudják mondani, hogy mondjuk, nem tudom, jelölt be az alábbi térképen azt, hogy hol vannak számodra a legjobb helyek Budapesten. Tehát vannak olyan típusú lehetőségei a Partymapnak, hogy az egyik oldalon meg tudunk jeleníteni az alkalmazásban egy térképet, a másik oldalon a kérdést, és a kitöltő az be tudja jelölni a térképen, hogy mondjuk hol szeret járni, hol érzi biztonságban magát, honnan hiányzik neki egy pad. Nyilván a kérdések bárhogyan variálhatók. Itt annyi a limitáció, hogy igazából a Partymapban területeket tudunk kijelölni, tehát mondjuk ki tudjuk jelölni, hogy melyik a kedvenc területünk, vagy melyik, nem tudom, réten szeretünk a legjobban futni. Ki tudunk jelölni vonalakat, tehát ugye útvonalakat például, tehát hogy mondjuk hol szeretek sétálni a Váci utcán, most mondtam valamit, illetve pontokat tudunk megjelölni, tehát hogy pontosan honnan hiányzik egy szék, egy pad, egy csap, egy akármi. Szóval egészen evidensnek tűnik, hogy ezt az eszközt főleg olyan szervezetek tudják használni, akik mondjuk az önkormányzatok számára szeretnének valamilyen információt közvetíteni. Tehát például, hogy ide-oda pakoljon ki valamit, ide szereljen fel térfigyelő kamerákat, stb. Ami fontos még, hogy ez ugye szintén egy ilyen izgalmas része, hogy rengeteg kérdőívező szoftver, tehát amiben kérdőíveket tudunk, vagy kérdéseket tudunk írni, és kérdőívé tudjuk gyúrni, azok általában pénzbe kerülnek, ha jól néznek ki. Ez ingyenes. És ugyanúgy nyílt forráskódú, mint a többi, tehát magyarul hozzá lehet adni esetleg extra fejlesztés, stb. Customizálni lehet, blablabla. Könnyen kezelhető, és ezen kívül testre szabható is, tehát nyilván ennek is vannak határai, de hogy természetesen a kérdéseket úgy rendezi az ember, ahogy kívánja, stb. Igen, és ez szintén egy online eszköz, tehát ezt ugyanúgy praktikusan a digitális térben használjuk, és nyilván a társadalmi konzultáció elindítására és fenntartására használjuk, és ajánljuk használni. Igen. Miért fontos ez? Hát ugye nyilván, hogyha van egy partymapunk, és azt mi terjesztjük, akkor ez azért jó, vagy azért lehet jó, hát nyilván attól függ, hogy milyen problémára kívánunk választ találni, mert hát nyilván helyspecifikus és helyhez kötődő problémákat tudunk feltárni vele. Ami szerintem azért elég fontos. Tehát például az, hogy mondjuk az önkormányzatnak, tehát nyilván nem tisztem megítélni, hogy melyik önkormányzat hogy működik, de hát előfordul az, hogy nem mindenre tud figyelni, hogy minden utcában jól működik-e a közvilágítás, stb. Nyilván amiatt, hogy ezzel helyspecifikus információkat tudunk továbbítani az önkormányzat, civil szervezetek bármi felé, ez egy nagyon jó lehetőség arra, hogy érdeket érvényesítsünk.
Ezen kívül ugye egy széles körben tudjuk alkalmazni, tehát nyilván használhatjuk részvételi költségvetés kialakításához, urbanisztikai tervezéshez, ugye ez elég klasszikus a térkép miatt, közlekedési problémák feltárására, tehát igen. Ezen kívül ugye hát a társadalmi kohéziót is erősítjük vele, ami szerintem azért elég értékes lehet, tehát például ugye a közösségi javaslatokat, amiket begyűjtünk, az mégsem tűnik el az éterben, hanem az egészre egy ilyen folyamatként tekintünk, tehát hogyha most megkapjuk a partimap eredményeket, például ez egy nagyon egyszerű helyzet, a közösen monitorozunk pályázatban 3 darab partimapot hoztunk létre, volt egy, amelyik a Piac utcát mérte fel, ami Debrecenben a főutca, volt egy, amelyik a Velencei tó környékén a terület kihasználtságát, új igényeket, például kutyastrand, stb. És volt egy, amelyik a Veresegyházi, ugye erről is volt egy prezentáció, Pamuttavat, illetve az Álomhegyi tározó környékét, ami szintén egy ilyen vizes blokk, meg a hozzátartozó fenyves környékét mérte fel. Tehát ez egy ilyen szuper dolog, mert hogy nyilván ezek a személyek ugye megkapják az ebből származó információkat, az elemzést, aztán ezeket tudják továbbítani az önkormányzat számára, és ezzel esetleg elindulnak olyan fejlesztések, mint ahogy egyikőjük mondta is, amire már régóta vártak. Ami egyébként banálisnak tűnik, de hogy mondjuk ha van egy tó, és abban lehet mondjuk, nem tudom, csónakázni, de nincsen az az eszköz, amin keresztül a csónakot be tudjuk juttatni a vízbe, akkor nyilván így elég nehézkes a dolog. És ha mondjuk ennek hatására odaraknak egy ilyen rámpát, az már egy óriási siker az én értelmezésemben. Amihez nyilván a partimap így abszolút hozzá tud járulni. Igen, ami még szerintem fontos, hogy ezeket, tehát most nem akarok ilyen reprezentativitási kérdésekbe belemenni, mert ezeknek a partimapos információknak, amiket mi kapunk, tehát azt, hogy mondjuk kitölti, nem tudom, 500 ember egy településről, az csodálatos dolog, de valójában ezek az adatok nem lesznek reprezentatívak. Ami azért fontos, mert hogy nem a településnek a leképezett teljes véleményét fogjuk tudni kinyerni vele. Viszont azt tudjuk csinálni, hogy azt mondjuk, hogy igen, a válaszadók, vagy ez a közösség, ez nagyon fontos, és ők ezt mondják. Tehát tudunk valamilyen típusú hivatkozási alapként tekinteni a partimapra, és nyilván, hogyha mondjuk megfelelő számú ember töltené ki, akkor akár reprezentatív is lehet a kutatás, tehát hogy semmi akadálya nincs. Nyilván minimális problémák vannak ezzel, de áthidalható kutatási segítséggel. Igen, illetve ami még fontos, és most már lassan befejezem, az az, hogy ez mégiscsak egy idő- és költséghatékony dolog. Tehát amiatt, hogy ez online térben működik, nem kell hozzá papírt használni, nem kell személyesen felkeresni az embereket, hanem akár online is ki tudják tölteni. Ugye még mindig működik a személyes kérdezésnek a hagyománya, többé-kevésbé sikerrel. Ez egy tökre hatékony és fenntartható folyamat tud lenni. És hát miért innovatív? Ugye erről már ejtettem egy pár szót, de azért szerintem hangsúlyozzuk még, ez soha nem elég, főleg, hogyha az ember a saját kedvencéről beszél. Hát ez mégiscsak interaktív és vizuális eszköz, szóval van benne ugye egy térkép, amit tökre nagy élmény használni és kitölteni. Nagyon szép az alkalmazás maga, letisztult, ízléses, és tehát, hogy nem csupán arra tudjuk használni, hogy a lakosságot megkeressük vele, tehát ez valójában egy olyan eszköz, amit bátran megmutathatunk, nem tudom, felsővezetőknek, önkormányzati képviselőknek, tehát olyan embereknek, akik felé valamit prezentálni szeretnénk. Tehát szuper ízlésesen néz ki. És igen, magyar nyelvű felhasználói felülete van, természetesen van angol nyelvű is, nyílt forráskódú, és elősegíti azt a folyamatszemléletet, amiről már korábban meséltem, tehát azt, hogy bevonjunk embereket a döntéshozatalba, és abba, hogy ötleteljünk arról, hogy hogyan nézzenek ki a településeink. Oké, mire alkalmas igazán a partimap? Erről már ejtettem pár szót. Ahogy azt korábban mondtam, ugye kérdőívkészítés térképpel, vagy kérdőívkészítés térkép nélkül, mert persze nem kötelező térképet belerakni, én mondjuk ajánlom, de ezen kívül, bocsánat, másra is tudjátok használni. Egyébként regisztrációs formok, visszajelzések gyűjtése, akármi. Tehát ugye ez mégiscsak egy Google form, csak sokkal szebb, ízlésesebb, normálisan van kezelve, karbantartva, és jó a szupportunk egyébként. Ugye mi értelme önmagában a kérdőívezésnek? Itt most azért állok meg, mert szerintem ez fontos, és lehet, hogy előbb kellett volna elmondanom. De ugye mégiscsak a kérdőívvel
szerintem ez izgalmas, hogy nem csak ugye, mint a Vox Monitorral, ugye ott is tájékoztatunk. Tehát nem csupán az van, hogy kitöltök egy tesztet, kijön, hogy nem tudom, Orbán Viktor a kedvenc politikusom, tök jó. Hanem az van, hogy információt is adunk át. Tehát egy kérdést meg tudunk úgy fogalmazni, hogy közben, nem tudom, kiderüljön, hogy mondjuk egy adott egyesület vagy civil szervezet mit csinál amúgy az adott településen. Tehát információt is tudunk átadni, ez szerintem nagyon fontos. Érdeket tudunk vele képviselni a kérdőívvel, önmagával, illetve lakossági igényeket is tudunk felmérni. Oké, milyen kezdeti dilemmáink vannak, amikor partimapozásba kezdünk? Hát kicsit beszélek erről. Ugye először fel kéne tennünk azt a kérdést, hogy mégis mi az a probléma, amire mi megoldást szeretnénk találni. Hát ez nem könnyű, mert ugye le kell szűkítenünk ezt a problémát elég egyszerűre ahhoz, hogy az egy kérdőívben megfogalmazható legyen. Ugye mi a nehéz? Hát ugye ha túl hosszú a kérdőív, nem töltik ki. Hogyha túl rövid a kérdőív, nem veszik komolyan. Ha túlságosan hosszúak a kérdések, akkor unalmassá válik. Ha nem jó a váltakozása a kérdéseknek, az is unalmas. Szóval, hogy borzasztó sok elvárás van, természetesen nem hagyunk egyedül titeket, ezzel is bátran forduljatok hozzánk. És hát ugye, oké, tehát meghatároztuk mondjuk a problémát. Akkor nézzük meg azt, hogy ezekből a problémákból mondjuk van 5, mi az, amire hatni tudunk? Tehát mi az, ami egy kérdőív segítségével befolyásolható? Az, hogy hol legyen egy pad, az úgy tűnik, hogy ez egy egyszerűbb dolog, mint hogy húzzunk fel ide egy óriási, nem tudom, komplexumot. Az kicsit egyszerűbb dolognak tűnik. Akkor ezen kívül hát nyilván kicsit így konceptualizálnunk kell ezt az egészet, tehát hogy mégiscsak hogyan néz ki a probléma, milyen okok és hatások következményeként jön létre, hogyan építhetjük fel az egésznek a megoldását, és ha ezzel megvagyunk, akkor ezután jön az a rész, amikor azról gondolkodunk, hogy kiket lehet bevonni. Szóval ki az, akik ki fogják tölteni, ki az, akiket be kell vonnunk abba, hogy egyáltalán a kérdőívet létrehozzuk, mert ugye ez sem mindegy. Tehát sokszor az van, vagy szerintem ez egy izgalmas dolog, hogyha a későbbi befolyásolandó személyt az elején bevonjuk, tehát mondjuk azt mondjuk, hogy figyelj, nem tudom, X önkormányzat, ezt fogom csinálni. Azt mondom neked, hogy küldj egy embert, beszéljünk. Én ezt mindenképpen át akarom verni rajtad, szerinted mi az, amivel ez az egész megfogható, mi az, ami ebből megvalósítható, stb. Mert nyilván, hogyha az elején van valami kommunikáció, akkor sokkal könnyebb, vagy sokkal nagyobb az esély arra, hogy sikeres lesz a projekt. Illetve utána még az is nagyon fontos, hogy hát mégiscsak hogyan kommunikálunk az eredményekről. Mert az egy dolog, hogy van egy partimapunk, létrejött egy kérdőív, kitöltötték 500-an, de hát hogyan beszélünk róla? Mik a fontos eredmények? Mik a legfontosabb részei? Szóval a kommunikáció. Hát ugye azért nem mindegy, hogy ez hogyan történik. Tehát milyen fórumot választunk rá? Csinálunk egy lakossági fórumot, amikor végeztünk a kérdőív kiértékelésével? Vagy csinálunk egy panelbeszélgetést? Vagy Facebook posztokat írunk? Ugye nyilván ez függ attól is, hogy kinek szánjuk az eredményeket. Tehát nyilván klasszikus módon egy prezentáció szokott kelleni. Tehát nagyon izgalmas, ismét a szerves projektet tudom hozni, a közösen monitorozunk. Ott például a résztvevők nagy részének PPT prezentációt készítettünk azon egyszerű okból, hogy ők az önkormányzat felé akarják továbbítani az adatokat, és ők PPT prezentációt szeretnek nézni. Tehát semmi értelme nem volt interaktív ábrákat gyártani egy másik programban, mert nem fogják megnézni. Nekik egy olyan anyagra volt szükségük, ami 5 perces, könnyen kommunikálható, a legfontosabb dolgok ki vannak emelve belőle, nem tudom, az emberek imádják a Piac utcát, vagy hogy a pamuttó, nem tudom, tök jó, de nincsen körülötte szemetes, ezért nem használom, stb. Stb. Igen. És akkor nézzük meg, hogy néz ki egy konkrét Partimap projekt, most csak így egyszerűen. Hát ugye kitaláljuk a pontos igényeket, a célokat, hogy konkrétan kit akarunk elérni ezzel az egésszel, és kit akarunk megszólítani. Kitaláljuk azt, hogy hogyan vesszük fel az adatot. Az adatfelvétel alatt arra gondolok, hogy hogyan fogjuk terjeszteni. Tehát mondjuk hírlevélbe küldöm ki, Facebook hirdetést csinálok, Google hirdetést csinálok, stb. Összeírom a kérdőívet, sorba rendezem, közben beszélek a stakeholderekkel, akkor utána beprogramozom a kérdőívet. A programozás azt jelenti, hogy egymás után rendezem a programban, majd pedig elkezdem terjeszteni.
a kérdőívet, majd pedig ezeket elemzem. Óriási innováció, nem sokára kikerül a Partimap honlapra is, a blogunkra is fel fog kerülni, csak még gyújjuk egy kicsit. Lesz egy olyan anyagunk, amivel a beérkezett Partimap anyagoknak az elemzéséről fogunk szólni, méghozzá, hogy hogyan lehet ezeket Excelben elemezni. Mert ugye azért az nem egy könnyű feladat, hogy kapunk egy Excel fájlt, és hirtelen ott van előttünk 2000 adat, 8000 sor, mit csináljunk vele? Úristen! Szóval, hogy erről fogunk most szólni nem sokára, mert pontosabban a blogunkon és a Partimap honlapján, hogy hogyan lehet Excel-el elemezni ezeket az adatokat úgy, hogy ne kelljen drága adatelemző szoftvereket használni, mert ugye az IBM SPSS például egy rendkívül drága szoftver. Majd pedig ugye ki kell találnunk, hogy hogyan terjesztjük az elemzést, és hogy ezután mi következik mégis mindebből. Igen, nos, így néz ki a felület, rendkívül egyszerű. Bejelöltem, mert pici az ábra, ott fent lehet regisztrálni, és a módszertanról is van egy kiváló anyagunk, azt is el lehet olvasni. Nézzétek majd meg a honlapot, partimap.eu. Ez így néz ki egyébként egy ilyen kérdésblokk, vagy hát pontosabban az a felület, ahol a kérdéseket lehet vizsgálni. Itt látjátok, van egy csúszka, tehát egy ilyen ekkora ablakot lát az az ember, aki mondjuk a webről lép be, és nagyon sokféle kérdést lehet kialakítani. Tehát például van jelölőnégyzetes, feleletválasztós, nyitott kérdés. Nyitott ugye az, amikor az ember csak beír egy szót, vagy valamit, ami eszébe jut valahonnan. Feleletválasztós, amikor mondjuk kiválaszt több opcióból egyet. A jelölőnégyzet, amikor többet. Akkor ezen kívül ugye, hát nyilván ez egy könnyen testre szabható felület, tehát a kérdéseket úgy rendezed, ahogy neked tetszik, és ugye Excel output van, tehát nem kell hozzá adatelemző szoftver. Ugye más ilyen nagy kérdőívező szoftverek, például nem tudom, SurveyMonkey, stb. Úgy működnek, hogy nyilván lehet választani, hogy milyen típusú adatot kapsz a végén. Mi nekünk az Excel van, de valójában azt tapasztaltuk, hogy az Excel-t is ugyanolyan jól lehet használni, mint a Savot vagy a DTA-t, tehát teljesen mindegy. Na, és hát ugye így néz ki a térkép, vagyis pontosabban ilyen jellegű térképek vannak, persze lehet egyszerűbb, csíkosabb, akármilyen, de az a lényeg, hogy ilyen jellegű kérdéseket lehet vele például vizsgálni. Nyilván ugye a fantáziánknak semmi nem szabhat határ, csak ugye a lehetőségek, mely lehetőségek a következők. Pontot lehet bejelölni, ugye, ahogy említettem, útszakaszt és konkrét területet. Hol találkozhattunk már Partimappal? Hát szerintem ez nagyon izgalmas, mert ugye a BKK is használtam Partimapot nem olyan rég, sőt, azt hiszem most jár le a kitöltési lehetőség. Ugye a nagykörúti bringasztrádát ezzel a Partimappal kívánják részvételivé tenni, úgyhogy azt is meg lehet tekinteni, de ugye van a mellette található Alternatív Közösségek Egyesületének is a Partimapja, akik ugye a Közösen Monitorozunk projektben szerepeltek velünk. Tehát van bőven, amiből lehet nézelődni, és bárkinek szívesen küldök példákat, hogy néz ki egy konkrét partimapos kérdőív, amit már felépítettünk. Miben segít a K-monitor? Itt is általános konzultációt adunk, megvalósítási javaslatokat teszünk, illetve technikai szupportot is nyilván. Itt kicsit egyszerűbb, itt a programozás és a felület annyira egyszerű, hogy itt nagyon nagy problémák nem szoktak felmerülni, illetve ez egy ilyen extra dolog, amit én nagyon szívesen csinálok, az a kérdőív készítés és elemzési segítség. Nagyon szívesen foglalkozom ilyesmivel, úgyhogy keressetek bátran. Összefoglalunk. Mi a közös tehát ebben a 3 applikációban, ami miatt ezek együtt voltak bemutatva és együtt szerepelnek? Azt hiszem, hogy az első dolog az az, hogy ez egy folyamatszemléletű megközelítés mind a 3-nál. Mert ugye nem csak az a cél, hogy elkészítsünk valamit, és akkor már elvégeztük a dolgunkat, és hű, de jó, hanem bekapcsoljuk a helyi lakosságot a döntésekbe, kommunikálunk róla, nem hagyjuk annyiban. Újabb kökőt, újabb partimapot, újabb voxmonitort készítünk. Tehát, hogy az a lényeg, hogy fenntartsuk a körforgását annak, hogy ilyen eszközökkel fokozzuk az állampolgári részviteliséget. Ezen kívül pedig ugye, ami még közös bennük, hogy edukálni is kívánunk velük. Tehát mindhárom alkalmazásnak valamilyen célja bizonyos módon és bizonyos szempontból az, hogy az állampolgárok számára elérhetővé tegyünk információkat, amihez azelőtt nem könnyen fértek hozzá, vagy problémájuk volt vele, vagy nem volt egyértelmű, nem volt egyszerű. Illetve azt is szeretnénk támogatni velük, hogy adatalapon szülessenek döntések. Tehát például a Vox Monitornál is. Tehát, hogyha
kijön az, hogy húha, én azt hittem eddig, hogy nem tudom, jobbikos vagyok, de kijön az, hogy LMP-s, akkor nyilván az segít egy kicsit abban, hogy közelebb kerüljek ahhoz, hogy mik lehetnek a valódi választási preferenciáim. Köszönöm a nevetést. Illetve segítjük a közösségi párbeszédet is, hiszen az adatokról, az információkról párbeszédet tudunk indítani, ahogy Csere Áron kollégám a Közösen Monitorozunk projektben is alkalmazta ezt. Tehát ugye nem kizárólag egy Vox monitor készült, hanem ugye az csak egy eszköz volt arra, hogy elkezdjenek egy párbeszédet. Tehát abban az volt az izgalmas, hogy egy helyi esemény született belőle, ahol élőben beszéltek arról, hogy mi értelme van különböző közlekedési koncepciókat kialakítani, és ezekről beszélgetni. Köszönöm szépen a figyelmet, és azt, hogy ilyen sokáig velünk voltatok. Nagyon, nagyon örülök, hogy ez ilyen jól sikerült. Most szerintem átadom a szót valakinek, aki lezárja a konferenciát. Igen, ja, bocsánat, úristen, elnézést. Igen, bocsánat, igen, ne haragudj, figyelek. Elnézést, hogy ilyen... Nem, én bocs, valójában nem kellett volna. Későn is még merek kérdezni, de ezek mind... Nagyon érdekes eszközök voltak, és én kettőhöz is van kérdésem, az egyik ez a Vox Monitor. Jól értettem-e azt a használati lehetőségét, hogy tulajdonképpen ezzel reprezentatívan föl tudjuk mérni a kitöltőknek a mienségét, tehát mondjuk adott esetben, hogyha az önkormányzat egy bizonyos témában közösségi gyűlést szeretne csinálni, ahol ugye feltétel az, hogy reprezentatívan szólaltassa meg a önkormányzat lakóit. A Vox Monitor alkalmazásával ezt a reprezentatív dolgot tudja esetleg produkálni, hogyha megfelelő számban jelentkeznek önkéntesek, kitöltik a Vox Monitort, és akkor abból ki lehet egy ilyen szűrni azt, hogy a reprezentatívan képviseljék az önkormányzat a település lakóit. Ez egyik. A másik pedig ez a PartyMap alkalmazáshoz, hogy tudom, hogy jobban szeretitek a civil alkalmazást, én is nagyon szeretem, hogy a civilek is tudják alkalmazni, de mi van az akkor, hogyha egy önkormányzati képviselő, akinek ugye van helyi körzete, ő használja például arra, hogy a saját körzetében felmérje azt, hogy az ott lakóknak milyen igényeik vannak, mit szeretnének. Erre is alkalmas, és ha igen, akkor miként? Oké, a Vox Monitoros kérdésre az a válasz, hogy tehát míg a PartyMap rögzít konkrétan kitöltési adatokat, tehát ugye ott vannak az elején, vagy hát oké. Tehát ez úgy működik, hogy a kitöltők adatait a PartyMap rögzíti. Most az, hogy ő milyen ember, tehát mondjuk nő, férfi, blablabla, bla, bla, azt ugye akkor fogjuk tudni a PartyMapnál, majd mindjárt kitérek, hogy ez miért fontos, hogyha nyilván a kérdező az beleírja ezeket a kérdéseket. Tehát, hogy mondjuk ugye a demográfiai kérdésekkel kezdődik általában egy kérdőív, tehát, hogy mondjuk milyen nemű az illető, milyen településen él, blablabla. Bla, bla. Na, most nyilván ezeket a metaadatokat, ugye a Vox Monitornál, vagy hát pontosabban van erről egy diskurzus, hogy ment köztünk a K-monitoron belül, hogy legyen olyan, hogy az alkalmazás bizonyos számú kitöltő után, tehát mondjuk a 10. kitöltőnél újra és újra feldobjon ilyen demográfiai kérdéseket. Ez jelenleg nem így működik, tehát tudtommal a Vox Monitor jelenleg nem rögzít olyan jellegű metaadatot, amiből arra tudnánk következtetni, hogy mondjuk nem tudom, a kitöltőknek a 30%-a nő. Tehát, hogy a Vox Monitort én inkább arra használnám, vagy inkább párosítva használnám mondjuk a PartyMappal, vagy valahogy így másik metódusban, ebben a formájában. Tehát arra használnám inkább, hogy bizonyos ilyen, nem tudom, hogy az Áronék is ilyen koncepciókra ilyen, nem tudom, ilyen visszajelzést kapjak, vagy így. De hogy ugye, mivel nem rögzít konkrét, tehát olyat tudunk látni belőle, hogy hányan látogatták meg például az oldalt. De hát ugye az, ha én 5-ször megnyitom, akkor nyilván az hozzáad a számlálóhoz. Tehát igen, tehát szerintem nem pontosan arra való, amire most mondtad, de bár minden, igen. Bocs, nem csak ugye annyi kiegészítés, hogy ugye a Vox Monitor az alapvetően ilyen választásoknál, tehát az informálás
az elsődleges célja, hogy az a közönség, aki használja, valamiben strukturáltabban elmélyedjen. Nyilván bele lehet fejleszteni egy olyan modult, amit a Dorka mondott, hogy mondjuk felugrik minden tizediknél, vagy minden alkalommal, és kér tőled ilyen adatokat. Tehát elvileg tudja, de hogy a koncepció azért nincs alapból beleépítve, mert a koncepció inkább az volt, amit a Dorka mondott, hogy azt segítsük, hogy mondjuk a választók a választásokon informáltabb döntést hozzanak, és mondjuk ne csak a propagandán keresztül bedobott témákkal találkozunk. Igen, és akkor viszont a Party Map az, aminél ezt a demográfiai dolgot teljesen a te igényeidre tudod szabni, tehát azt hiszem inkább abba érdemes az ilyet beépíteni. Köszi szépen a kiegészítést, és bocsánat, mi volt pontosan a második kérdésed? Ne arra, hogy nagyon koncentráltam az elsőre. Ja, igen, eszembe jutott. Hát nézd, tehát a Party Map az egy annyira önállóan használható dolog, hogy most nem tudom, tehát akárki csinálhat benne kérdőívet. Tehát nyilván én, mint moderátor, vagy mint admin, bannolhatok egyes kérdőíveket, ami mondjuk, nem tudom, trágár, agresszív, nem tudom, gonosz vagy rossz dolgokat terjeszt, de valójában bárki csinálhat kérdőívet, és mondjuk ilyen moderálási tevékenységet ilyen intenzíven mi nem végzünk. Tehát, hogy nyilván van 1 milliárd kérdőív a Party Mapban, amit valaki elkezdett, nem fejezett be, befejezett, lefuttatta. És én önmagában azzal nem látok problémát, hogyha mondjuk egy önkormányzati képviselő azért, hogy fejlessze a kommunikációját mondjuk a lakóközösséggel, vagy a helyiekkel, akiket képvisel, csinál egy Party Mapot, ezt önmagában, mivel ez egy visszajelző eszköz, én nem tartom rossznak. Nyilván egy önkormányzati képviselő kisebb eséllyel lesz kérdőív szakértő vagy adatelemző, tehát magyarul nem biztos, hogy tud olyan kérdéseket írni, amelyek nem irányítottak. Mert ugye ez egy probléma, hogyha mondjuk ezzel befolyásolja a válaszadást, vagy mondjuk ő úgy fogalmazza meg, hogy mindenképpen kijöjjön az, hogy igen, a válaszadók 100 000% azt akarja, hogy nem tudom, ne épüljön meg itt egy híd, vagy valami. De ugye ez is olyasmi, amit nem tudunk mindig kontrollálni, hiszen van support tevékenységünk, tehát ha bejön egy kérdés, akkor én arra válaszolok egy e-mail rendszeren belül, de nem nézzük át az összes projektet egyesével. Ez csak egy példa, csak ez még régebben volt, hogy a 3. kerületben volt például egy önkormányzati képviselő, aki pont arra akarta használni ezt a dolgot, hogy tud a képviselőtestület napirendjére vinni egy témát, ami szerinte fontos, és ugye ahhoz használta, hogy azt a kritikus tömeget lényegében összegyűjtse, és azt a vélemény tömeget egy adott témába, amivel azt tudja mondani mondjuk ott a polgármesternek, hogy hello, ennek a körzetnek, városrésznek a lakói egy ilyen fejlesztést akarnak, és akkor amit a Dorka mondott, ott azt igazából ilyen technokrata módon átugrottuk, hogy azt nem tudjuk ezzel az eszközzel ellenőrizni, hogy valaki hülyeségekre használja, de nyilván, tehát ez egyébként egy dilemma, azt hiszem, amivel így foglalkozunk, vagy amivel ugye csináljuk, hogy mi tudunk annak érdekében tenni, hogy az általunk fejlesztett technológiát ne használják rossz célra, de ugye a fejlesztésnél a kiinduló pont az volt, hogy van azoknak, akik jót akarnak csinálni, volt egy nagyon nagy hiány abba, hogy az ilyen jellegű térkép alapú információgyűjtést, akár mondjuk egy polgármesteri oldalról, akár egy civil oldalról, hogy lehet csinálni, ha nem valamilyen nagyon drága fizetős appot akarsz használni, vagy mondjuk valami nagyon fapadosat, ami ilyen, mit tudom, Google térképre fölrakni pineket. Igen. Igen, Isti lefordított, ha nem értem. It's a very short question. For the party map, do you make it visible for the respondent once they respond? How the other responded, or like what is the result? Maybe it's lost in translation, so I didn't hear it. And whether, like, what is the community? You said that it doesn't have to be representative, fine, but what, you know, what structure of community answered this, if it is visible to me as a respondent? Mm-hmm. You know, right after, not to wait, like maybe somebody will present the results once
they decide or not, but do I have opportunity to see how others reacted in? Mindegy, jöhet. Igazából, thank you. Csak hogyha valaki nem értette volna, azért magyarul is elmondom a kérdést, hogy a kitöltők azok hozzáférhetnek-e az eredményekhez, ez volt az első kérdés. A második kérdés pedig az volt, hogy például a kitöltők demográfiája és egyéb adatai azok elérhetőek-e, hogy tudjuk, hogy egyébként, ha nem is teljesen reprezentatív, de milyen mértékig lehet ebből következtetéseket levonni? No? Second one, no. Igen, bocsi. Sorry. I'm just working on the feedback form for the conference. So the party map admin is right in front of me, and I have a quick answer to you. Yes, it's possible. Like every question, there is an option where the user can tick, and then right after the user who is filling the form will see the results. Like there's a simple bar chart, and the bar chart will appear there. And then another part was, do I see also like the structure who already answered? You know what I mean? For example, if I answer that I don't want a school there, but then it's Okay. the second part. I want a school there, and then I see the result that 95% said that they don't want a school. I would like to see like what kind of, I don't know, 50% male, 25% old people. So far, no. These complex things are not developed yet, but this is a great idea. Kell esetleg ezt magyarul, vagy nem? Jó, oké. Akkor nem fordítom most ezt le magyarra. További kérdések? Jó, ha nincsenek, akkor nagyon köszönöm a figyelmet, és hogy ilyen sokáig velünk voltatok a második napon is, és köszönjük szépen, hogy elfáradtatok erre a konferenciára. További információkkal később jelentkezünk. Köszönöm szépen a figyelmet!